Az időszakos böjt egyre népszerűbb lett az elmúlt években. Ellentétben a legtöbb diétával, amely megmondja, hogy mit kell enni, az időszakos böjt inkább arra összpontosít, hogy mikor együnk. Mindezt úgy, hogy a rendszeres, rövidtávú böjtöt beépíti a napi rutinba. Ez az étkezési mód segíthet kevesebb kalóriát fogyasztani, hosszú távon fogyni, és mindemellett csökkentheti a cukorbetegség és a szívbetegség kockázatát. Számos tanulmány azonban azt sugallja, hogy az időszakos böjt nem olyan előnyös a nők számára. Emiatt előfordulhat, hogy a nőknek egy módosított megközelítést kell követniük az időszakos böjt tartása során. Mi az időszakos böjt? Az időszakos böjt egy olyan étkezési ritmus, amely során a böjti időszakok és a normál étkezések ciklikusan váltakoznak. A leggyakoribb módszerek közé tartozik a napi 16 órás böjt, melyet egész héten fenntartunk, vagy a 24 órás, melyet heti 2 alkalommal végzünk. A legtöbb diétával ellentétben az időszakos böjt nem követeli meg a kalóriák vagy a makrotápanyagok nyomon követését. Valójában nincsenek követelmények arra vonatkozóan, hogy milyen ételeket érdemes ilyenkor enni vagy kerülni. Ezért azt is mondhatjuk inkább, hogy az időszakos böjt inkább életmód, semmint diéta. Sokan az időszakos böjtöt alkalmazzák fogyás céljából. Leginkább azért, mert ez egyszerű, kényelmes és hatékony módja annak, hogy kevesebbet együnk és csökkentsük a testzsírt. Ezen kívül segíthet csökkenteni a szívbetegség és a cukorbetegség kockázatát, megőrizni az izomtömeget és javítani a pszichológiai jólétet. Sőt, ezzel az étrendi mintával kevesebb időt kell a konyhába tölteni, mivel kevesebb ételt kell elkészíteni, és kevesebbet kell főzni. Milyen hatással van a nők szervezetére az időszakos böjt? Az időszakos böjt eltérően érintheti a férfiakat és a nőket. Tanulmányok kimutatták, hogy az időszakos böjt nők esetében teljesen másképp hat a szervezetre, mint a férfiak esetében. Számos eset is létezik olyan nőkről, akik menstruációs ciklusuk megváltozását tapasztalták az időszakos böjt megkezdése után. Az ilyen változások azért következnek be, mert a női test rendkívül érzékeny a kalóriakorlátozásra. Ha a kalóriabevitel alacsony, például a túl hosszú vagy a túl gyakori koplalás miatt, akkor az hatással van az agy egy kis részére, a hipotalamuszra. Ez megzavarhatja a gonadotropin felszabadító hormon szekrécióját, ami pedig 2 szaporodási hormon felszabadulását segíti elő. Ezek a luteinizáló és a tüszőstimuláló hormonok. Ha pedig ezek a hormonok nem tudnak kommunikálni a petefészekkel, fennáll a rendszertelen menstruáció, a meddőség, a csontok rossz egészségi állapota és egyéb egészségügyi hatások kockázata. Ezen okok miatt a nőknek meg kell fontolniuk az időszakos böjtölés módosított megközelítését. Például rövidebb böjtölési időszakokat és kevesebb böjtnapot kell tartaniuk. Mik az időszakos böjt egészségügyi előnyei? Az időszakos böjt nem csak a derékbőséget javítja, hanem számos krónikus betegség kialakulásának kockázatát is csökkentheti. Az időszakos böjtölés egyaránt egészségügyi előnyökkel járhat, mind nők, mind pedig férfiak esetében. Az első ilyen a szív egészségének javulása. Köztudott tény, hogy a szívbetegség a vezető halálok világszerte. A magas vérnyomás, a magas LDL-koleszterin és a magas triglicerid koncentráció a szívbetegségek kialakulásának egyik vezető kockázati tényezője. Böjtöléssel pedig ezek az értékek a normális intervallumban tarthatóak. Az időszakos böjt hatékonyan segíthet a cukorbetegség kockázatának csökkentésében. A folyamatos kalóriakorlátozáshoz hasonlóan úgy tűnik, hogy az időszakos koplalás csökkenti a cukorbetegség bizonyos kockázati tényezőit. Ezt elsősorban az inzulin szint csökkentésével és az inzulinrezisztencia redukálásával éri el. Az időszakos böjt egyszerű és hatékony módja lehet a fogyásnak, ugyanis a rendszeres, rövidtávú böjtök segítenek kevesebb kalóriát fogyasztani, ami miatt a testsúly szép lassan elkezd csökkenni. Számos vélekedés azt sugallja, hogy az időszakos böjt ugyanolyan hatékony, mint a hagyományos kalóriaszegény diéták a rövidtávú fogyás szempontjából.
Azonban a leadott mennyiség valószínűleg attól függ, hogy hány kalóriát fogyasztunk a böjt nélküli időszakokban, és hogy mennyi ideig tartjuk be ezt az életmódot. A böjtölés segíthet kevesebbet enni. Gondoljunk bele, amikor időszakosan böjtölünk, és letelik az aktuális koplalási időszak, akkor ebben a pillanatban a gyomor eléggé összeszűkül. Emiatt, amikor elkezdünk újból étkezni, akkor sokkal kevesebbet tudunk egy étkezés alatt elfogyasztani. Melyek az időszakos böjt legjobb típusai a nők számára? A diétákra azt szokták mondani, hogy nincs általánosan mindenki számára megfelelő diéta. Nos, ugyanez az állítás vonatkozik az időszakos böjtre is. Általánosságban elmondható, hogy a nőknek lazábban kell hozzáállniuk a böjthöz, mint a férfiaknak. Ez magában foglalhatja a rövidebb böjtölési időszakokat, a kevesebb böjtnapot, vagy akár egy minimális számú kalória bevitelét a böjti napokon. A következő időszakos böjttípusok a legjobbak a nők számára. A crescendo módszer során 12 vagy 16 órás böjtöt tartunk heti 2-3 napon keresztül. A böjtnapoknak nem egymást követő napoknak kell lenniük, és egyenletesen kell elosztani a héten. Például hétfőn, szerdán és pénteken. Az Eat, Stop, Eat vagy más néven 24 órás böjt során hetente egyszer vagy kétszer nem eszünk egy teljes napig. És végül a 16/8-as módszer. Itt napi 16 órás koplalás történik, és az összes kalóriát egy 8 órás időtartamon belül fogyasztjuk el. A nőknek azt tanácsolják, hogy kezdjenek egy 14 órás böjtöléssel, és fokozatosan emeljék fel 16 órára. Bármelyiket is választod, továbbra is fontos, hogy megfelelően étkezz a böjt nélküli időszakokban. Úgy is mondhatnánk, hogy a legjobb megközelítés az, amelyet hosszú távon fent tudsz tartani, nem okoz problémát a betartása, és nem jár negatív egészségügyi következményekkel. Hogyan érdemes hozzá kezdeni? Valójában valószínű, hogy már sok időszakos böjtöt csináltál. Sokan ugyanis ösztönösen így étkeznek, például kihagyják a reggeli vagy esti étkezést. Az induláshoz a legegyszerűbb, ha kiválasztod az előbb említett időszakos böjtölési módszerek egyikét, és fokozatosan építed be a hétköznapjaidba. Nem fontos, hogy egyből az előírt mondjuk 16 órával kezd, hanem kezd rövidebb időszakokkal, és folyamatosan emeld meg a böjtölési óraszámot. Összességében elmondhatjuk, hogy az időszakos böjt egy olyan táplálkozási minta, amely rendszeres, rövidtávú böjtöket foglal magába. Jótékony hatással lehet a szív egészségére, a cukorbetegségre és a fogyásra, viszont nők esetében érdemesebb egy lazább, rövidebb böjti időtartamot magába foglaló típust választani. Ha tetszett a videó, és szeretnél első kézből értesülni a csatorna új tartalmairól, akkor iratkozz fel!